Már nincs tűzgyújtási tilalom, tavaszi galéria nyitó, fiatal gazdákkal találkoztak, megverte haragosát a karcagi férfi. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. április 5-én 18 óra 5 perckor. A hosszú szárazságot követő eső hatására Bács-Kiskun, Békés és Csongrád-Csanád megye kivételével megszűnt a tűzgyújtási tilalom. Ez nem azt jelenti, hogy kontrollálatlanul lehet égetni, hanem az, hogy mostantól nem tilos az erdőkben, facsoportokban, fasorokban, és ezek 200 méteres körzetében tüzet rakni a kijelölt tűzrakóhelyeken. Továbbra is tilos ugyanakkor az egész országban nádast, tarlót, kommunális hulladékot égetni. A kerti zöld hulladékot is csak ott szabad elégetni, ahol ezt az önkormányzati rendeletben engedélyezik. Az önkormányzatnak van erre vonatkozó rendelete, akkor a rendeletben meghatározott időben és módon elszabad égetni a kertben keletkező növényi hulladékot. A tűzoltókat idén 7560 alkalommal riasztották szabadon keletkezett tűzhöz. 20 ember megsérült, ketten pedig életüket vesztették olyan tüzek miatt, amelyek kerti gazégetésnek indultak. A leégett terület összesen 31100 focipályát tesz ki. Mostanáig 340 szabadtéri tűz volt Jász-Nagykun Szolnok megyében. Mintegy 220 hektárnyi terület égett le. Az esetek során egy ember megsérült. A Madarász Imre Egyesített Óvoda Csokonai úti óvodájában a tavaszi galéria nyitó ünnepség volt megrendezve. Ebből az alkalomból dr. Eskovács Ilona kunkapu kiállítását tekinthették meg az óvisok. Rauschenberger Gáborné Rózsika, tagóvoda vezető elmondta, hogy hosszú évek óta hagyomány már az óvodában, hogy minden évszakban újabb és újabb művészeti élménnyel készülnek az óvodai csoportok számára. A Csokonai utcai óvoda nagyjenőni óvodai nevelés a művészetek eszközeivel pedagógiai program szerint dolgozik. Ennek program specifikuma az Óvi Galéria megnyitó, melyet minden évszakban újabb és újabb kiállítással rendezünk meg. A mai napon dr. Eskovács Ilona etnográfus néprajzkutató és Gál Andrásné Ilike segítségével hoztuk közelebb a művészetet a gyermekekhez. Fontos számunkra, hogy a gyermekek életkorukhoz igazítva közelebb kerüljenek a művészetekhez. Most a mai kiállítás a kunkapukról szólt. Fontos számunkra, hogy a néphagyományunk, az örökségünkkel közelebb megismerkedjenek a gyermekek, és közelebbről ismerkedjenek meg. A galéria megnyitóhoz mindig egy kiegészítő élmény is, egy művészeti élmény tartozik. Most a kolléganőinkkel tavaszi dalokat adtunk elő. Fontos számunkra, hogy ez az élmény kiegészítés közelebb hozza a gyermekeket. Mint megtudtuk a későbbi programokat tekintve, az óvodai tervek között szerepel, hogy amennyiben a járványügyi helyzet megengedi, közös alkalmakat szerveznek a szülőkkel. Nagyon sok programunkból kimaradtak a szülők. Most próbáljuk újra a nyitással visszahozni a kapcsolatunkat a szülőkkel is. Együtt akarunk, szeretnénk tevékenykedni. A következő program az intézményben a Jázújra kiállítás lesz, melyet szeretnénk úgy megvalósítani majd az óvodánkon belül, hogy kézműves tevékenységeket szülőkkel szeretnénk kézműves délután formájában megszervezni. További programjaink majd május 5-én a Komázó lesz, a három művészeti programmal dolgozó óvoda, a Táncsics körút 19-es számú, a Jókai úti óvoda és a Csokonai úti óvoda közös programja, ahol majd a tanköteles korú gyermekek fognak részt venni. Fiatal karcagi és környékbeli fiatalokat tömörítő civil szervezetek vettek részt azon a baráti beszélgetésen, melyet a Magos szervezett a Karcagi Gazdászékházban. A megjelenteket Hubai Imre Csaba megyei elnök köszöntötte, és mint mondta, a találkozó célja értékelni a kialakult helyzetet és a fiatalok jövőjének szerepét. A fiatalok szakmailag képzettek, elkötelezettek, a nemzeti gondolkodásuk megvan, lehet építeni rájuk hosszú távon is. A Jász-Nagykun Szolnok megyei fiatal gazdák köre kérésére
úgy gondoltuk, hogy a karcagi fiatalokat, illetve a környékbeli fiatalokat összehívjuk egy ilyen baráti beszélgetésre, értékeljük az elmúlt időszaknak a tevékenységét, a kialakult helyzetet és a fiataloknak a szerepét, illetve ezt, hogy mennyire számítunk a fiatalokra. A fiatalok szakmailag felkészültek, elkötelezettek, a nemzeti gondolkodásuk megvan, tehát gyakorlatilag hosszú távon lehet arra építeni, arra az alkotó tevékenységre, arra a szakmai tevékenységre, amivel ők rendelkeznek. Annyit szeretnénk elérni, hogy ezek a fiatal csoportok, ugye a fiatal gazdák, a Nexus, a Fidesz, illetve a Fidelitas együtt egy cél érdekében tartsanak össze, fogjanak össze, hogy az eredményeket minél jobban összeadottan tudjuk realizálni, és ez a realizált eredmény tulajdonképpen a nemzeti fejlődésnek egyik alapja, hiszen a fiataloknak a jövő nagyon fontos. Mi az idősebb kor képviselői azt tudjuk elmondani, mit értünk át az elmúlt időszakban, amit beláthatunk a 45 utáni időszak, a 56-os forradalomnak a hatása, a rendszerváltás hatása, a rendszerváltás utáni kormányoknak a tevékenységével egy összehangolt gondolkodást letisztítva tudunk átadni a fiataloknak, számítunk rájuk mindenbe, ez az alapkérdés. És az a lényeg, hogy a rendszerváltás utáni korszakban az MDF, az MSZP, a Fidesz első kormánya, utána két Gyurcsány kormány, valamint 2010-től a második, harmadik, negyedik Orbán kormány tevékenysége. Mindenütt megvan az, hogy ez a tevékenység pozitív volt a részünkről, hiszen a nemzeti összefogás jelentősége nagyon fontos. Mi annak idején 90-ben együtt kampányoltunk a Fidesz képviselőjével, Varga Mihállyal, együtt kampányoltunk a KDNP-vel, a Független Kisgazdapárt, akkor még volt SZDSZ, Agrárszövetség és MSZP. A továbbiakban belátható volt könnyen, hogy a nemzeti alapon gondolkodó pártok szinte nem is volt különbség a három párt részéről, és ma is mi van, Fidesz-KDNP, és van egy megállapodásunk a gazdakörök részéről, amit is Karcagon írtunk alá annak idején, 2006-ban, azzal a céllal, hogy a nemzeti összefogás mindenképpen érvényesüljön, és az összefogás ereje az ma is a gazdaság eredmények kicsúcsosodásába jelentkezik, és megszűnik az a utánélő dominálás, ami a magyar társadalom, illetve a nyugat-európai társadalom között van, hiszen ha békében tudunk élni, gazdálkodni, gondolkodni, cselekedni, a fiataljainkat meg tudjuk arról győzni, hogy az összefogás ereje a békében hogy történhet, akkor az elvárhatóan megvalósul, hogy néhány éven belül tényleg el tudjuk érni azt a színvonalat, amit mindenképpen törekszünk, hogy a fiataloknak lehetőségként a továbbiakban egy értékálló, ütésálló rendszerre tudjon megfogalmazódni. Továbbá szó volt a családpolitika, a térségi gazdaságot érintő projektekről is. Természetesen, hogy minden fiatal a maga módján másik-másik családban nőtt fel, onnan örökölt bizonyos dolgokat, amelyeket tiszteletben is tartunk természetesen, de van egy közös nevező, amivel mindenképpen a fiataloknak össze kell fogni, hogy eredményesen tudjanak tovább lépni az oktatásba, a tanulásba, a családalapításba. Ott is azért néhány esetben kiemelt lehetőséget biztosít a családalapításhoz, anyagilag a társadalom. Nyilván még nem mindent értünk, hiszen a cél az, hogy tényleg egy megalapozott rendszer legyen, de ehhez kell a fiataloknak a véleménye, hogy ők hogy akarják. Tehát nem az a cél, hogy mi rákerültetünk a fiatalokra egyforma valami rendszert, hanem ők mondják meg, hogy nekik mi kell ahhoz, és mi akkor ebbe segítjük őket. Tehát gyakorlatilag társadalmi szerepét tekintve egy közös nevezőt kialakítsunk, és a fiatalok egymás között szépen megbeszélik, eldöntik a kornak megfelelően, hiszen mindig az volt a lényeg, hogy annak idején, amikor a fiataljaink nyugaton tanultak, hazajöttek, és ugye képviselték itt azt a kultúrát, ami összehangba került a magyar kultúrával. Az előadók mindannyian számítanak a fiatalokra, és azt kérik tőlük, meglévő szakmai tudásukat bölcsen aknázzák ki, hiszen ezen múlik mindannyiunk jövője. A megyei önkormányzat elsődleges feladata a vidékfejlesztés, területfejlesztés, településfejlesztés. És ennek érdekében, hogy ezt a munkát sikeresen tudjuk megvalósítani,
A megyei önkormányzatok kötöttek egy együttműködést Magyarország kormányával, jelesen a pénzügyminisztériummal, hogy minden rendelkezésre álló tudás összegyűjtésével a megyék tervezzék meg a települések stratégiáját, tervezzük meg a településvezetőkkel együtt a fejlesztéspolitikát, és ennek a fejlesztéspolitikának legyen egyfajta képviselete, az, amit a nemzetpolitikához és a többi politikai ághoz lehet kötni, de elsődleges feladata az, hogy tegyük élhetőbbé azokat a településeket, amin múlik, hogy Magyarország fennmarad, a vidék fennmarad, és a vidék megtartó ereje növekedjen. Jászlekun Szolnok megyében 78 település van, egy megyejogú városunk Szolnok megyejogú város, és 77 más település. Négy jól körülhatárolható választókerületre osztik a megye, de ettől eltekintve, hogy négy osztatú a megye, Szolnok térsége, Jászság, Nagykunság és a Tiszazug, ennek ellenére nagyon harmonikus a megyében az egyes térségek közötti kiegyenlített fejlődés. Azt gondolom, hogy látható, hogy az elmúlt időszakban, az elmúlt években milyen módon újul meg az infrastruktúra a településeinken, akár az önkormányzati, akár az egyházi, akár pedig az állami infrastruktúra. A közútjaink mennyivel váltak járhatóbbá, bár azt hozzáteszem, hogy Jászlekun-Szolnok megyében 1 kilométer közút felújítása 2-2,5-szer annyiba kerül, mint Dunántúlon. Tehát amíg a források ilyen mértékben állnak rendelkezésre, és az adócsökkentésnek köszönhetően, mint társasági, mint személyi jövedelemadó szintjén, az adócsökkentésnek köszönhetően az állam lemond jelentős bevételekről, azt ott hagyja a családoknál, pont azért, hogy a fiatalok meg tudjanak erősödni, gyermeket érdemes legyen vállalni, ott hagyja a családoknál, és inkább arra fókuszál, hogy amennyi kohéziós forrást, európai uniós forrást fejlesztésbe be lehet hozni, annyit hozzon be, és nemzeti kiegészítésként, hogy mellé tesz nagyjából ugyanannyit, akár a Magyar Falu Programból, akár más fejlesztéspolitikából, valamint a családoknak is biztosítja a felzárkózást. Összességében szépen harmonikusan fejlődik a környezetünk, és nagyon, nagyon komoly projektek vannak előkészítve, de ezeknek csak akkor van értelme, amíg Magyarország békében él. A fiatalok képviseletében Hubai Margit Marianna, a Fiatal Gazdatagozat elnöke és Ökrös Dávid, a Nexus elnöke mutatta be szervezetüket, céljaikat. A szolnoki járási ügyészség garázdaság vétsége miatt emelt vádat egy karcagi fiatalkorú férfi ellen. A vádirat szerint a 14 éves vádlott 2021. szeptember 16-án délután Karcagon összefutott az utcán egy kiskorú ismerősével, akire már régóta haragudott. A fiatal férfi, megmondom, hogy elkaplak, felkiáltás kíséretében megpofozta a fiút, aki az árkot átugorva megpróbált elmenekülni előle. Támadója azonban utolérte és hátba rúgta. A rugás következtében a kiskorú sértett elesett. Ekkor a fiatalkorú vádlott arra utasította a fiút, hogy térdeljen elé, különben nagyon el fogja verni. A sértett engedelmeskedett. A fiatalkorú férfi pedig az egyik lábát a sértett térdére tette, és felszólította, hogy tisztogassa meg a cipőjét. A sértett tartott attól, hogy a vádlott megüti, ha ellenkezik, ezért kezével megtörölte annak cipőjét. Ennek ellenére a fiatalkorú férfi még egyszer pofonvágta a sértettet, majd elment. A bántalmazás következtében a sértettnek nem keletkezett sérülése. A fiatalkorúak elleni büntetőügyekért felelős szolnoki járási ügyészség figyelemmel arra, hogy a fiatalkorú vádlott a cselekmény elkövetésekor alig töltötte be a büntethetőség korhatárát, próbára bocsátás intézkedés alkalmazására és pártfogó felügyelet elrendelésére tett indítványt a vádiratban. Az ügyben a karcagi járásbíróság, mint fiatalkorúak bírósága fog döntést hozni. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!